Rengeteg volt a téli csapadék a karcagi földeken, új programokra készül a Nexus, lesoványodott lovat mentettek a megyei állatvédők, sportban és tanulásban is jól teljesít Molnár Zétény. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2021. március 24-én 18 óra 5 perckor. Rengeteg volt a téli csapadék, most a legfontosabb, hogy a vizet leengedjék a bevetett területekről a gazdák. Aki még ezután vet, az a talajt jól készítse elő, tanácsolja Hajdú Csilla, növényvédő szakmérnök. Az őszi gabonaféléknél, ahol már rá lehetett menni a talajra és nem volt belvíz, ott már megcsinálták a műtrágyázást, tavaszi fejtrágyázást a gazdák. Aki még nem, annak a szakemberek azt tanácsolják, hogy egy komoly szántóföldi szemlét tartsanak, mert a gombafertőzésnek már látható jelei vannak, és megszaporodnak a tavaszi gyomok is a kalászosoknál. Rengeteg volt a csapadék, és nagyon sok helyen áll a víz. Legfontosabb, hogy a vizet leereszik, mert ezek a kultúrnövények egyáltalán nem bírják a vízborítást. Én szerintem már így is elég sok kárt okozott a belvíz, de még azért nincs veszve minden. Tehát ez a legfontosabb, hogy a vizet, főleg a vetett kultúrákról, tehát gondolok itt a gabonafélékre, repcékre. A másik ugye a gabonafélék. Ahol nincs belvíz és rá tudnak menni a gazdák a területre, ott már vagy megcsinálták a műtrágyázást, mert ugye február 15-e után lehet a tavaszi fejtrágyázást csinálni, vagy pedig ezután fogják megcsinálni. Nagyon javaslom mindenkinek, hogy egy komoly szántóföldi szemlét tartson, mert az enyhe tél, ez mindenféleképpen, tehát a gomba betegségeknek kedvezett. Tehát szerintem minden gabona, főleg az árpákat, a búzákat is át kell nézni, hogy van-e olyan gombafertőzés, ami ugye már most meglátszik. Most még nem tudunk ellene permetezni vagy kezelni, mert hideg van, tehát a gombaölőszerek azért 15 fok felett tudnak hatni, tehát nem nagyon kell most még ezzel sietni, de mindenféleképpen jó, ha tudjuk, és egy komoly gyomfelvételezést kell csinálni. Na most a gabonáknál, tehát az őszivetésű növényeknél előtérbe kerültek a T1-es gyomok. Ez azt jelenti, hogy ősszel csiráznak, és nagyon korán tavasszal magot hoznak. Ide tartoznak a Veronika félék, a tyúkhúr félék, és ezek már ilyenkor virágzanak. És ugye minden gazda azt hiszi, hogy ez nem is okoz kárt, de ez olyan, miután a gyomírtószerek nem hatnak ezek ellen a gyomnövények ellen, mert ugye a gyomírtószer virágzó gyomnövényt már nem tud elpusztítani, meg gyakorlatilag a gyomírtás klasszikus időszakára már ezek el is tűnnek, tehát úgy néz ki, mintha nem okozna problémát, de nagyon gyorsan terjednek, és szinte szőnyegszerűen borítják a talajt, és igen-igen nagy károkat okoznak. Tehát ezt mindenféleképpen fel kell mérni, hogy a T1-es gyomoknak a fertőzési százaléka milyen. A repcét is megviselte a tél, de amelyik megmaradt, ott már el kell kezdeni a védekezést, tanácsolja Hajdú Csilla, aki szerint a tavaszi növények vetésével kicsit várni kell. Azt mondják, akkor lehet kukoricát vetni, amikor lehet hemperegni kint a határban, azaz olyan meleg van, hogy már virágzik a kökény is. A másik fontos kultúrnövényünk a repce, ami hát őt is, vagy a repcét is megviselte a tél, de amelyik megmaradt, ott javaslom, hogy a sárga ragaslapokat rakja ki mindenki, hogy a nagy repce szárormányos, amit már most fognak a ragaslapok, de az egyet szám azért még nem olyan, hogy nagyon veszélyes lenne, de mindenféleképpen fel kell készülni a védekezésre. Azért, mert hogyha itt tehát elhalasztjuk a védekezést, tehát megkésünk vele, akkor ez a szárormányos belefúr a repce szárába, és odarakja a tojásait, ott fog kikelni a lárva. Ezt kísérleti úton is megnéztük, hogy 10-szeres növényvédőszer adag sem pusztította el a szárban lévő lárvákat. Tehát amikor már ez az állapot bekövetkezik, akkor már a védekezéssel elkéstünk. Most ezt mindenki tudja, hogyha egy növényen egy sérülés keletkezik, akár egy rovarrágás, vagy valami,
valami, ott már utat nyitottunk a gombafertőzéseknek, tehát az mindenféleképpen káros. Nem beszélve, hogy a maga a rovar is kárt okoz, plusz még a másodlagos kár, ami keletkezik. Hát a talajműveléssel, meg a tavaszi növényeknek a vetésével, hát azzal egy kicsit még várni kell, mert ugye azt mondják, hogy akkor lehet kukoricát vetni, amikor lehet hemperegni kint a határban, tehát olyan meleg van, vagy mikor virágzik a kökény, ugye, akkor lehet a kukoricát vetni. Mindenféleképpen jó talajt kell előkészíteni nekem a napraforgónak és kukoricának is. Egyenletes, apró morzsás, szinte asztalszerű talajmunkát csinálnak, asztal simosságú talajmunkát, mert a gyomirtószerek, ugye nagyon sokat mondják, hogy nem hatott a gyomír, nem elég erős, nem még erősebbet kellene, ez nem fedi a valóságot, mert ha nincs rendes talajmunka, akkor ezek a gyomirtószerek szinte hatástalanok is tudnak lenni. Legfontosabb munka a talaj előkészítése. Szinte asztal simaságú föld kell a vetéshez, mert később a gyomirtószerek is hatástalanok, ha nincs jól elvégezve a talajmunka, mondta a szakember. Újabb akciókra, projektekre, támogatásokra készül a Nexus Egyesület. A részletekről Ökrös Dávid elnökkel beszélgetünk. Az Ady Endre úti Nexus otthon már jelzi, hogy aki oda látogat, otthonosan tudja magát érezni. Az utcán is már jól lehet látni már az éjszaka alatt is, hogy ugye a világítós táblán kikerült, aminek a felirata a Nexus otthon címet viseli. Ennek alapvetően azért találtuk ezt a nevet, hogy aki ma ide látogat mi hozzánk, hogy szó szerint otthonosan tudja magát érezni, hiszen az Egyesületnek a székhelye alapvetően azt a funkciót tölti be, hogy az Egyesület a napi működése szempontjából fontos feladatokat el tudja látni, azonban mi szeretnénk, mert egy fiatal közösség vagyunk, ezt a székhelyet otthonosabbá tenni, és innen jött maga a névnek a ötlete. Az Egyesület egy fiatalos közösség, de az elmúlt időszakban korosztálytól függetlenül megismerték a nevüket a városban és azon kívül is. Mindenféleképpen azt látjuk, hogy korosztálytól függetlenül azért a Nexus Egyesületnek a neve, az eddigi eseményeink, illetve megmozdulásaink, azok a híre jelentős mértékben tud terjedni a városban, éppen városon kívüli szerencsére. Tehát nyilván az egyetemi barátaink, akik vannak a más városokban, ők is látják alapvetően a social médián keresztül, hogy a tevékenységünk aktív tud maradni a koronavírus járvány ideje alatt, és szeretnénk ezt a fajta tevékenységet, majd most a szigorú korlátozások után, ahogyan a korlátozások egyre inkább enyhülni fognak, mi is egyre inkább aktívabbak lenni a korábbi mértékhez képest is, és azt szeretnénk, hogy a kalacsági lakosokhoz most már tudjunk személyesen is járni, tudjunk velük találkozni, és azokat a személyes rendezvényeket, amiket eddig is már megterveztünk, mi ezeket meg tudjuk valósítani. A szigorú korlátozások után egyre inkább aktívak lesznek, személyes találkozókat, rendezvényeket szerveznek, adományt gyűjtenek a rászorulóknak, a frontvonalban dolgozóknak pedig maszkokat juttattak el. Rengeteg ruhadományt tudtunk eddig már összegyűjteni, úgyhogy azt tervezzük, hogy a járvány ideje alatt további adományokat fogunk hozzájuk eljutatni, ugye akkor textíliák formájában, valamint további maszkok hoztása lesz várható. Mindezek mellett pedig beindítottuk a Nexusnak a startup inkubátorát, tehát akikkel már eddig kapcsolatban voltunk, vagy kedvezményezettek, vagy pedig támogatók, velük kívánunk olyan már a startup világ felé hajazó tevékenységet megvalósítani, ami segíteti az ő munkájukat. Most jelenleg az állatmenhellyel kapcsolatban van egy ilyen online weblapunk, amit készítünk, és ennek a tartalma lesz majd az, ami tudja segíteni a menhelynek a munkáját. Egyre több támogatójuk van, akik egy-egy projekthez kapcsolódnak, vagy állandó segítséget nyújtanak a fiataloknak. A csatlakozásnak egy egyszerű útja van. Az egyik és legkézenfekvőbb, hogyha az ember a Facebookon keresztül az oldalunkra ír, és akkor kifejezi, igazából kinyilvánítja az ő csatlakozási szándékát, de az interneten keresztül van lehetőség e-mail címünkre is írni, illetve telefonos egyeztetés is van lehetőség, ahol a jelentkezni vágyó felek ki tudják tenni nyilvánítani akaratokat, és szívesen várunk, fogadunk mindenféle jelentkező szemét, hiszen az a célunk, hogy az Egyesületnek a tagság és jelentős mértékben tudjon gyarapodni, növekedni. Egyébként eddig nem volt kifejezett célzatunk, szándékunk, hogy az Egyesületnek a tagságát jelentős mértékben növeljük,
pont azért, hogy először szervezetileg meg tudjunk erősödni, illetve ugyanúgy anyagilag is egyaránt, mindazonáltal szeretnénk egy olyan támogatói rendszert is kialakítani, ami utána már stabil háttér tud biztosítani az újonnan belépő tagoknak. Jelenleg ez a folyamat jó úton halad, és pontosan ezért, hogyha valaki szeretne csatlakozni, már tudjuk biztosítani azokat a szervezeti, anyagi és infrastruktúrális hátteret, ami ezt a csatlakozás lehetőséget igazából biztosítani tudja. A közösségi oldalukon keresztül lehet a Nexushoz csatlakozni. Vannak olyan támogatóink, akik a későbbiek során hosszú távú adományozási szerződés keretén belül szeretnének után belünk is kapcsolatban maradni, így hosszú távon támogatják a mi működésünket. Ezen belül van olyan támogatónk is, aki később az egyesület tagjává is vált, tehát olyan szinten megtetszett neki az ő tevékenységünk, annyian tud ezzel azonosulni, hogy ő is a közösség részévé kívánt válni, és így ez meg is tudott valósulni, és illetve vannak olyan támogatóink, akik egy-egy egyedi jelleggel kívánnak adományozni, egy kifejezett megmozdulásra, a projektre, például most, amikor korábban említettem állatmenhelyes weboldal, arra már külön kaptunk például adományt, hogy ezt tudjuk továbbfejleszteni. Most a kutyamenhely részére van egy projektjük, de a jövőben egyre több segítséget nyújtanának majd másoknak is. Rabszolgaként tartották, de élelmet alig adtak annak a 20 éves lónak, amire állatvédők találtak rá egy tanyán. A csontsovány állatot minden nap fahordásra használták. És bejelentés alapján mentünk ki a helyszínre, ott a rendőrség és a hatósági állatorvos utasítására meg tudtuk menteni ezt a lovat. Erről a lóról annyit lehet tudni, hogy egy 20 éves herélt ló. Az ottani viszonylatokban sajnos azt lehet mondani, hogy ő egy rabszolgaló. Ami annyit jelent, hogy ez az állat élete folyamán végig a tulajdonosnak a rabszolgája, csak és kizárólag kihasználja a gazdája ezt az állatot. Fát húzott vele egy kis kocsiba, fát hordanak. Nagyon minimális takarmányt adnak neki, és állandóan minden áldott nap mennek fáért a lóval. A szerencsétlen ló, amikor már le van teljesen gyengülve, és nem tudja húzni a kocsit, és összeesik az úton, akkor kifogják a lovat, és ott hagyják a földúton elpusztulni. Ezt nem a kis ujjamból szoptam ki, ez tény, nem ez az első ló, amit mentettünk erről a környékről, és a legszörnyűbb az egészben az, hogy ennek a szerencsétlen állatnak még a kegyes halál esélyét sem adják meg. Tehát még abba a kondícióba se képesek hozni, hogy legalább levágható legyen, hanem annyira legyengítik, hogy összeessen és az úton, földúton meghaljon. Amikor rátaláltak, az állatorvos szerint nem volt sok ideje már hátra. Állatorvosunk látta, vért vett tőle, karanténban van jelenleg a ló, 30 napos karanténban, tudnélik állategészségügyi státusza ismeretlen. Most, hogy lóherpes vírus járvány van, ezért különösen oda kell figyelni, tehát nem tudtuk egyből az állatkuckunkban elhelyezni, mert ott is 8 darab ló van. Most itt van a karanténtelephelyünkön, és egy 30 nap múlva, amikor már biztos az, hogy semmiféle betegsége nincs, meg lekezelte az állatorvos, akkor fogjuk elhelyezni az állatkuckunkban. Nem lehet örökbe fogadni a lovat, sehova nem megy a ló, ez az alapítványnak a lova marad végig. Amíg él, addig ez a ló boldogságban és békességben fog élni. Az állatot elkobozták a gazdáktól, akik súlyos büntetésre is számíthatnak. Molnár Zétény, a Györfi István Katolikus Általános Iskola ötödikese labdarúgásban és tanulásban is jeleskedik. Zétény 4 évesen kezdett birkózni Szűcs András edző irányításával. 4-5 évesen elkezdtem birkózni Szűcs András edző irányításával. Az első birkózó területi versenyen Törökszent Miklóson nyertem meg, utána a Diák Olimpián 4. helyezett lettem. Ennek ellenére úgy érezte, a foci az ő sportja. Lassan 7 éve focizik, középpályás pozícióban.
Ezt követően a foci, vagyis a futball lett a kedvenc sportágam. Már lassan 7 éve űzöm, és nagyon szeretem. Sok kitartás, jó reflexek, és ne legyél önző a pályán, foglalta össze a sikeres focista jellemzőit Zétény, akinek első török szentmiklósi bajnoki meccse a legemlékezetesebb, 2 gólt is szerzett csapatának. Nagyon sok kitartás kell, hogy jók legyenek a reflexeid, hogy tudj kérni mindig a labdát, adogatni, és lényegében ennyi. Melyik meccsed az emlékezetes a legelsőre, emlékszel-e, vagy volt olyan, ahol több gólt rúgtál? Mesélj egy picit erről. Az első meccsemen Törökszent Miklóssal játszottunk, az első bajnoki volt, és én rúgtam, és 2 gólt rúgtam. A sportnak köszönhetően kitartó lett, megtanult csapatban játszani. Az U12 és U14 csapatokban játszik, mindkettő jó csapat. Nagyon sok önbizalmat, és hogy kitartónak kell lenni, és nem szabad sose feladni. Kudarcok azért a birkózásnál jobban voltak, nem? Én emlékszem, azért voltak ott, amikor kezdted, voltak ott azért néha kis könnyek is. 4 évesen volt az első vereségem, a harmadik meccsen, hát kikaptam. De a csapatjátékban egy picikét jobb közösségi ember lettél, hogy érzed? Sokkal jobb lettem, mert így megtanultam, hogy milyen csapatban játszani. És jó csapatban játszani? Igen. Jó a csapat? Melyik korosztályban játszol most? Én 2-be is játszok, az U12-be és az U14-be is. A sporttal nagyon nehéz összehozni a tanulást, mert a zeneiskolában gitárra és szolfézsra is jár. Így megtanulta, ahhoz, hogy napi 2-3 óra tanulás elég legyen, a jeles eredményhez oda kell figyelni órán. Összebírom hozni a tanulást a sporttal, de nagyon nehéz, mert amellett, hogy tanulok, még jó tanuló is vagyok, és még járok zeneiskolába is, azon belül gitárra és szolfézsra is. Hát akkor ez tényleg nagyon sok elfoglaltság. Ez mit jelent napi? Hány óra tanulás? Olyan 2-3. És milyen tanuló vagy, hogy odafigyelsz órán, és akkor csak egy picit kell hozzáolvasni, vagy kicsit kalandozol, és akkor sokat kell mellé tanulni? Hát muszáj odafigyelni, mert akkor is sokkal könnyebb megtanulni. Milyen volt a fél évid? Jó. Kicsit bővebb. Kitűnő lettem, 7 tantárgyból kaptam dicséretet. Kedvence a matek, a tesi és a töri, és már várja, hogy az első és második világháborúról tanuljanak. A matek, meg a tesi, meg a töri. Töriből most mit tanultak? A róma és a gótikusokat. És várod már, hogy egy picit közelebbi korhoz jussatok el, tehát mondjuk 7.-8., amikor már azért kicsit közelebbi korban tanultok? Lényegében én a második világháborút, meg az első világháborút várom a legjobban. Mert arról már esetleg beszélgettetek otthon, vagy olvastál, vagy láttál filmeket? Apával szoktunk ilyen filmeket nézni. Testnevelés, és azt mondtad, az egyértelmű, a matek? Abból versenyre is indulok, ami pénteken lesz, a Curie nevezetű matek verseny. Matekból is több verseny vár még rá, igyekszik azokon is jól szerepelni. A sport jelenti számára a kikapcsolódást. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Ne feledjék, vigyázzunk egymásra és viseljünk maszkot. Viszontlátásra!